Na, te pont most rontod el, komolyan mondod, de nem, megy az nagyon ügyes. Hát nem csak a doboláshoz értenek a fiúk, pontosan a Balázs, mert a többiek ugye nem dobolnak. Nagyon jó pörgetem alatt. Viszont a dobolás nem érde jó pörget el, de nem csak így volt természetesen. Na, tehát a stúdióban már itt van velük az Antifitet Klub, de hát gondolom nem kell bemutatni. Fiúk, 1000 éve nem találkoztunk, talán utána egy megálló forgatáson. Mi van veletek azóta? Vizsgák sikerültek-e neked, akkor pont vizsgáid voltak, azt hiszem, ugye? Hát minden egész jól sikerült. Figyelj, vállalkozáskon felül teljesítettem, úgy értem mindenből, bár egy tárgyak adtam, én meg sem mertem jelenni. De ezen kívül minden megvan, túl vagyunk rajta, most sokat alszom. Sokat befótolom, amit akkor nem. Fiúk, ti veletek mi van? Nem, az üzenélni szoktuk. Ettől függetlenül, hogy ez is sokat... Ha pedig fölébred, akkor tudnátok. De nem ő szokott késni egyébként. Tom meg én szoktunk késni. Muszáj olyan mindenhol. Bevezetünk volna. Múltkor választottuk az összes rajongói levélre elküldtük. Komolyan? Óriási sztori. Választottuk azon, hogy tavaly kaptuk ezeket a leveleket, és kicsit lusták van. Igen, és kicsit lejárt már az a 70 forintos bélyeg. Tehát ott már kevésnek bizonyult, és mi nem mentük a postára ilyen köteg levélre. Csak hát az volt a baj, hogy ott kevés volt rajta a bélyeg, és kellett venni, hány darabot kellett? Hát, 40 vagy 40 darab 5 forintos bélyeg, és 4 álltuk a nyomtán, és így hallottuk a bélyeget, és így raktuk el. Én fizettem azt. Nagyon nagy elküldtük az összes rajta. Ugyan néztek ott a várakozók között, hogy volt vagy a család is. Ehhez még el kell mondani, hogy csak olyanra tudunk válaszolni, amiben van felszíntett válaszboríték. Tehát nagyon sok volt, amiben elfelejtették. Én e-mailek azt mondom, hogy egy tegnap volt ez is, én is nézem az e-mailjemet, és látom, már nem választottam pár e-mailre, és akkor valakire, hogy boldog karácsony, és neked is boldog karácsony, nem szólok, tegnap én is elfejeztem, kimaradt. Na beszéljünk zeneileg, mikre készültök, hol léptek fel, hogy készültök? Tervezzük az új klipünket, bár most kicsit koncepciót változtunk, ami még számítva se teljesen tiszta, de kitaláljuk itt szerintem a héten vagy a napokban, hogy... De milyenkor van, hogy mondjál azért? Mert gondolkozunk végül, és határozunk a konceptklip ötlettel is, de mi nem tudjuk, hogy nyilván ugye megvan a felvétel az egész Petőfi Csarnokos Pulival, tehát tulajdonképpen kivitelezhető lenne elég rövid időn belül, de még így gondolkodunk rajta, hogy hogy legyen meg. Aztán most elindult egy jó pár koncert, lassan kiírkáljuk a honlapunkra, hogy merre játszunk. Most például szombaton játszunk, a Rárai utcában van egy hely. Meg készünk jövő hétre, hiszen szerdán lesz a Fonogram Diátodogál, ahol jelöltek minket 2 kategóriában is. Minket egyedül jelöltek, csak 2 kategóriában. Így kell mondanom, és fel is lépünk. Új előadói, meg évről lemezentés, és fel is lépünk, és készülünk hatalmas showval, meg minden, úgyhogy most erre vannak előkészültek. Na, hát sok sikert nektek erről. Sok sikert nektek erre. Na, kicsit a Falloutból beszéljünk, hogyha már ilyen díjakról beszéltünk, gondolom ők is nyertek már jó néhány díjat. Ne legyen. Elhányat? Példaképp? Nekem nagyon régóta ilyen a talonzenekar. És nyilván ugye rengeteg az átadott az utcóbizodó, meg Arminga gyengébb látszó, nem hogy poposodik, de azért még így is megszállom benne azt a kis ízt, amire így vágyok. A többiek... Tényleg nem tudok így is mondtál, vagy tényleg soha nem szerettem a Falloutban. Annak ellenére, hogy játszunk tőlük 2 számot, hogy igen, 2 számot. De azokat viszont nagyon szeretem azokat én, de úgy az egész munkásságuk egyáltalán nem. Tényleg az a képes számok azok úgy hallgathatóak, de így az elgópében. Szerintem annyira? Még a kedvenc szépen neked. Hát az Erzent azt mondani volt, amit a számja. Aztán miért? Ez fontos, hogyha megnéztek egy klipet, akkor hogy döntitek el, hogy tetszik el? Tehát fontos, hogy a klip is maga, és a zene. Hát, hogy jól néznek, és ha jól néznek, akkor nem tudom, te van ide egy kliprendez, vagy pénteken, és akkor erről beszéltünk, hogy neki például, ha jó egy klip, akkor nem is fontos, mint a zene lesz. Igen, fordítva. Neked fordítva, mint zenét, tehát nem az ő kliprendező, tehát ő azért mondja ezt. Nyilván. Inkább a zene fontosabb. Most azt, hogy igen, valakinek meg tök jó klipje, de egyszerűen hallgathatatlan valami nótája az, akkor nem tudom hallgatni. De azért már volt nem egy ilyen nagyon rossz nóta, és lágyján lesz, aminek a hallgatásra is csináltak neki, hogy például ott nem tudom, Justice-nak volt az a dalak az ilyen pólókon, az is például nagyon nagy. És ő nyert a musical-mázat. Vagy másik én nyertes és hogy amikor úgy gördeszkáznak, hogy a képenként ki van letusálva a deszka alól. A dalt meg nem kéne mondani, hogy ki az előadó. De a klip olyan, hogy nem lehet elfelejteni. Ez együtt a 2 a lényeg. De ez a klip se rossz, az új
Fallout Boy clip, ez nekem kifejezetten tetszik, most megnézzük, mint mondtam, szerepel benne Obama, Alonso, már még sok híresség, de egy kicsit hazudtam, mert nem ténylegesen ők szerepelnek, hanem ez egy animációs klip. Most megnézzük, aztán beszélünk róla. Jó, Fallout Boy legújabb klipje jön.